Ilyet mi még nem tapasztaltunk sehol. Nyomjad, bátyja! Mindig valahogy így át akarják verni az embert, nekünk az az érzésünk. Érdekes ízű fagyit árulnak itt a sarkon. Ez csak nem budapesti látkép, de ez budapesti látkép. Török-magyar barátságnak a képei vannak ide kitéve. Sziasztok! Sziasztok! Hát nem akarjuk elhinni, hogy mindenhol ilyen Törökország, még a vidéken is, úgyhogy természetesen kibéreltünk egy autót, hogy legalább lássunk az igazi Törökország arcából egy falatnyit, mert mi éhezünk arra, nem hisszük el, hogy itt ilyenek az emberek vidéken, úgyhogy gyertek velünk. Hozzáteszem, hogy az autóbérlés az egy napra nem volt egyszerű, mert a legtöbb cégnél azt mondták, hogy minimum 3 napra kell bérelni, és hogy nem fogunk olyat találni, aki egy napra odaadja, de le van foglalva, úgyhogy szerintem izgalmas lesz, hogy most akkor ez így klappolni fog, vagy nem? Vagy ez is csak egy áthúzás volt? Szerintetek? Na, megérkezünk most már a repülőtérre. Ha azt hittétek, hogy ez flottul és gyorsan ment, akkor most ki kell, hogy ábrándítsalak titeket, hiszen miközben félúton leszálltunk a metróról, mert jött WhatsAppon egy üzenet a megadott telefonszámomra, hogy ne haragudjunk már, de hogy mikorra megyünk a repülőtérre felvenni az autót. Mondom, hát úton vagyunk, az M4-es metrón megyünk a repülőtérre. Azt mondta, hogy hogy akkor minket nem tájékoztattak, hogy nem a Sabiha Gökçenre kell mennünk, hanem a nemzetközi Isztambulira. Mondom, annyira mondom nem. És akkor felhívtam őket WhatsAppon, és akkor elmagyaráztam, hogy mi van, hogy mi hogy foglaltuk, és akkor azt mondták, hogy jaj, hát ne haragudjunk, de hogy itt nincs autójuk, hogy menjünk át az Isztambulira, vagy hogyha itt akarunk egy hasonló kategóriát, akkor fizessünk még plusz 100 eurót. Mondtam, hogy aha, jó, oké, nézzetek más Kalimadárnak, és ezért is jó, hogy úgy foglaltunk, hogy bármikor ingyen le tudjuk mondani, meg plusz biztosítással ugye látjuk, hogy közlekednek itt az emberek. Szóval ezt ajánlom nektek és a figyelmetekbe, hogyha esetleg ti is így járnátok, foglaljatok úgy, hogy ingyenes lemondással, mert mindig megpróbálnak szórakozni veletek, és foglaljatok úgy, hogy plusz biztosítással. Aztán most megyünk egy másik céghez, mert rögtön foglaltunk egy másik cégnél itt autót, hiszen mi már félúton voltunk, és akkor meglátjuk, hogy ott minden flottul fog-e menni, vagy sem. És tudjátok, hogy kiről nevezték el ezt a repülőteret? Hát az első női vadászpilótáról. Ezek a felvételek, amiket most itt láttok, számunkra aranyat érnek, és ezt majd a következő részben kifejtjük. Minden negatívumot el fogunk mondani, ami történt velünk, hogy ti mire figyeljetek. Trükközés, lenyúlás, erőszakosság és hátverés. Megvan a kocsi, nagyon sokat álltunk érte sorban, éppen megyünk ki az autóért, mert ez egy ilyen külső parkolóban van. Közben körbe videózom az autót, ahogy szoktuk, ilyen kérdéses helyeken, és hát nekem nagyon fura, hogy vadi új kocsit kaptunk, kb. 1900 km van benne, és üres a tankja. Hát azt mondták, hogy úgy hozzuk vissza, ahogy most megkaptuk. Tehát majd visszatoljuk. Vagy én nem tudom, tehát hogy na mindegy, tankolunk a kocsiba, úgyhogy nem vesztettünk még elég időt, most tankolnunk is kell. Na mindegy, haladjunk. Kaptunk ennél az autóbérlős cégnél, mert most nem a Sixnél béreltünk, mert nekik állítólag nem voltunk, nem adnak ki kevesebb, tehát ők nem adnak 3 napnál kevesebb időre autót, úgyhogy kaptunk 2 vizet, meg 2 törlőkendőt, illetve ezt. Na, ezt először nem tudtuk, hogy mi, azt gondoltuk, hogy ilyen cukorka, mentolos cukorka, de nem, ezt kolonyának hívják, és ez valamilyen citromos, enyhén alkoholos
illatosító, frissítő folyadék, amit tiszteletből szoktak adni a vendégek érkezésekor, vagy étkezés után szokták használni, illetve ajándékként. És akkor ezt kaptuk. Szóval vánszorgunk be a benzinkúthoz. Az autó jelzett 30 kilométerig, hogy addig jó, annyi van még benne, és akkor egyik pillanatról a másikra meg ugye eltűnt, hogy meddig tudunk még menni. Úgyhogy most ilyen spórolós járat van, mindenki megy el kb. Mellettünk, hogy ne kelljen felfele tolnunk a kocsit. Szerintem a tankunk porzik, tehát konkrétan már kiszáradt. Végül is sikerült odaérnünk a benzinkúthoz még időre, úgyhogy nem kellett tolnunk az autót, de hát ilyet, mi pont ezen gondolkoztunk, hogy ilyet mi még nem tapasztaltunk sehol. Most ugye nem a megszokott cégnél béreltünk, és velünk mindig ez van, mikor máshol bérlünk, hogy valami szerencsétlenség. Múltkor vagyis hát egyszer béreltünk Amerikában egy másik cégnél, akkor is rácsesztünk, az autókat folyamatosan kellett cserélni, mert mindig rosszat adtak nekünk, most meg odaadják ezt az autót, ezt a Renault Clio-t, úgyhogy 20 kilométert tudunk vele még menni, és nem volt ott a közelben kút, mert mindegyikhez kellett volna egy nagy kört csinálni, mert nem lehetett visszafordulni azon az úton, szóval én ezt valahogy nem értem, hogy ez most miért, ez nem normális. Az autóval nincs probléma, de hogy mi is úgy fogjuk visszaadni, én vissza fogom nekik tolni, ahogy ők odaadták nekünk, hogy kénytelenek legyenek a következőnek beletankolni, hogy ne úgy járjon, mint mi. Hát mert ugye ebbe is van nekik biznisz, hogy ő odaadja neked üres tankkal, és nyilván te nem fogsz azzal, vagy a legtöbb ember nem fog azzal foglalkozni, hogy kiszámolja, hanem megtankolja, és ő neki ez így jó. Igen, most megérkeztünk Edirnébe, amit a magyarok úgy ismernek, hogy Drinápoly. Bejöttünk egy sétáló utcába, és árusok vannak itt mindenhol, rengeteg helyen árulnak szép paradicsomokat. Megérkeztünk az Ali Pasha bazárhoz, ami 1569-ben nyitotta meg kapuit. Ez sokkal nyugodtabb, mint a nagy bazár. Itt tényleg ezt az autentikus bazárélményt kapod meg, és több mint 100 üzlet található bent. Kíváncsi vagyok, hogy milyen, és szerintem a Tomi is látni szeretné, úgyhogy már össze tudjuk hasonlítani, úgyhogy gyertek! És ez itt az Ali Pasha? Ő? Igen, ő ez az a bácsi? Ali Pasha. Hó, meghúzta a gyerek az orrát. Na jó, gyerünk be! Itt is vannak hamisítványok természetesen, de olcsó. Gucci 200-ért. És a bazárnak a jövedelméből tartották fenn annak idején az Ali Pasha mecsetet. És a Pasha Edirne helytartója volt a 16. században. És a célja az volt, hogy fenntartsa a mecseteket és a vallási intézményeket. Ahogy itt sétálunk bent, azt vettük észre, hogy nem olyan erőszakosak az eladók, mint a nagy bazárban. Egyszerűen csak állnak kint az üzleteik előtt, és akkor néznek téged, hogyha megnézed az árukat, de nem tolakodóak, szóval csak megkérdezik, hogy segíthetnek-e valamiben, de nem akarják rád tukmálni. Mercinek ilyenen kéne játszania, ilyen hangszereken. Leejteni nekem egy szeánszot. Nyomjad, bátyja! Itt is vegyesen vannak az árusok, vannak fűszerek, teák, szappant, van olyan, aki azt árul, ruhákat, úgyhogy itt is ugyanazok termékek vannak, úgy, mint a nagy bazárban. Csak sokkal autentikusabb, sokkal alacsonyabb árakon mennek a dolgok,
és sokkal nyugodtabb. Igen, nekem ez a hangulat sokkal jobban tetszik. Már úgy érzem, hogy megérte ide eljönni. Itt például ezek a kis kávékészítő edénykék, a kicsi az 3 euróba kerül, a nagy pedig 6-ba. A bazárban dupla ennyi volt az ára. Nyilván lehet ott alkudni, de akkor is. De tényleg ez ebből egyébként... az árból is lehet alkudni, hozzáteszem. Ja, és pont erről beszéltünk, hogy a Merci most megérintette, nem csak ránézett, meg is érintette. És nem jött ide senki. És nem jött ide senki. És előbb, amit az öreg bátyja pengetett, az egy ilyen hangszer volt. Ez egy landféle, húros hangszer, pengetős hangszer. Ez a török népi zenének egyébként egy alaphangszere, bálamának hívják. Ezek a cipők olyan 800 és 1000 körül mennek. Megnéztük a hamisítvány termékeket, hogy össze tudjuk hasonlítani a Tájföldön látottakkal, és szerintünk itt olcsóbbak az árak, viszont a minőségük az nem olyan. Tehát 10-15 euróért már tudsz venni egy jó Air Force-ot, egy jó zárójelbe jó Air Force-ot, viszont a betétje, meg az anyaghasználat az nagyon gyenge. Ugyanez vonatkozik a pólókra, a legtöbb az műszálas, de viszont 5 eurótól már meg tudod venni. Hát nekem az a véleményem erről az egész Air Force históriáról, hogy akkor kell megvenni ilyen outletekbe, amikor olcsó, és hogyha nagyon nagy szerencséd van, akkor ilyen maximum 40-50 euróért is akár már hozzá tudsz jutni, mondjuk úgy, hogy limitáltabb kiadásúhoz. Mi úgy vagyunk ezekkel a dolgokkal, hogy inkább mindig megvárjuk az akciókat, megveszünk az eredetit, mint a hamisat. Ez csak info, hogy körülbelül tudjátok, hogy mire lehet számítani, mert tudjuk, hogy sokan szeretik ezeket, úgyhogy itt ezen a helyen ennyiért lehet megvásárolni. Igen, és azért a tapasztalat az, hogy nyilván ha megveszel egy eredetit, az azért kiszolgál téged sokkal tovább. És igen. Ezek nem bírják olyan sokáig. Nézzük meg az aranyakat. Itt vannak balra a kirakatban. Nézzük. Szeretnél valamit venni? Biztos, hogy nem, bocs. Aranyba szeretnéd fektetni a megtakarításodat? Biztos, hogy nem. Nem. Párnacihába beletönködni az aranyrögöket? Most pedig jöjjenek a szaftos részletei a városnak. Az ókorban Hadrianopolisnak hívták, ugye Hadrianus római császár után nevezték el, és a római birodalom egyik keleti bástyája volt. Aztán jöttek a törökök, az Oszmán birodalom 1369-ben Edirnét tette meg fővárosának, még Isztambul előtt, és innen indultak meg az oszmán hadjáratok a Balkánra, és igen Magyarországira is. A magyarok a várost Drinápoly néven emlegették, és sok török-magyar béketárgyalást is tartottak itt. A leghíresebb közülük a drinápolyi béke volt 1568-ban, amit II. Miksa magyar király kötött II. Szelim szultánnal. Ez a 25 évnyi viszonylagos békét hozta. Körülbelül egy Győr méretű várost képzeljetek magatok elé, tele emlékművekkel, mecsetekkel, történelemmel, ezért jöttünk el pont ide, erre a helyre. A város pedig természetesen a világörökség része, és most pedig elmegyünk a legszebb mecsethez Törökországban. És itt van mögöttem a világörökség része, 2011 óta ez a Szelim mecset, hatalmas nagy kupolája van, nagyobb, mint a Hagia Szofiáé. A belső térben egyetlen egy oszlop sincs, és ez egy óriási technikai bravúr volt, ugye a 16. században. És II. Szelim szultán építette ezt a gyönyörű szép mecsetet az 1500-as évek közepén. Ő volt első Szulejmánnak a fia. Ugye Szulejmán volt az Oszmán birodalom vezetője. Hú, nagyon szép. Ki volt Koca? Ki volt ez a Koca? Koca bácsi? Koca bácsi az Oszmán birodalom főépítésze volt. Megmerem kockáztatni, hogy ezt a gyönyörű mecsetet, ezt a Szelim mecsetet ő tervezte. Nagyon szép kis park van itt a mecset körül. Szép zöld virágokkal, levendula is van.
gyerekek fociznak, aztán a szülők itt beszélgetnek. Nekem tetszik ez a város. Most jöttünk ki a mecsetből, és hát nagy bánatunkra fel van állványozva, mert újítják, viszont amit láttunk, az nekem tetszett. És milyen fantasztikus ez is, hogy az 1550-es években készült ez a hatalmas nagy építmény, és kívülről is milyen szép állapotban van. Igen, igen, erre figyelnek, hogy szép legyen. De ugye kell is, hiszen a világörökség része, és rengeteg ember szeretné még látni. Ugye azt már mondtuk, hogy rengeteg mecset van itt a városban, és most konkrétan így, hogy hallgatjuk, olyan nekünk, mint egy párbeszéd. Néha így egymás szavába vágnak, néha pedig a jobb oldalit halljuk, majd pedig a Szelim mecsetnek a hangját. És 1717-től második Rákóczi Ferenc, ugye, aki az 500-ason szerepel, itt töltötte számüzetését, mielőtt Rodostóba küldték. Most a Tominak mutattam, amit találtam, hogy itt a sült máj nagyon híres. Hogy hívják, mondjad? Cigernek hívják. Igen, és a leghíresebb helyet találtam meg itt a városban, mert ez a környék erről is híres. Hogyha itt vagy, akkor ezt mindenképpen meg kell kóstolni, feltéve, hogyha szereted ezt az ételt. És ti ismertek minket, mi meg akarjuk kóstolni, bizonyám. Én szeretem amúgy a májat, a jól elkészített májat. Nagyon extra hely amúgy ez. Vannak grillezett ételek is, hogyha valaki nem szereti a májat. Nekem nagyon tetszik ez a város, sokkal jobban visszaadja a Törökországnak a hangulatát, amit ugye Isztambulból én nagyon-nagyon hiányoltam. Ki voltam rá éhezve. Ez pedig milyen bazár itt? Ez itt a Bedesten bazár, ha nem lenne elég egy bazár, van itt több is. És most ide nem fogunk bemenni, hanem itt végig fogunk mellette sétálni, és ezt is megmutatjuk nektek. Nekem amúgy nagyon tetszik az, hogy itt illedelmesebbek az emberek. Egy csomószor előfordult már, hogy látják, hogy kamerázunk, és nem a kamera előtt szaladnak végig, hanem átbújnak alatta, vagy kikerülnek minket. Illetve tetszik az is, hogy nem erőszakosak. Nekünk ez nagyon fontos. Végigjöttünk, lehet érezni ezt a finom sült máj illatát, itt mindegyik étterembe lehet kapni. Remélem, hogy ahova mi szeretnénk menni, azért még oda ma be fogunk jutni, innen látom, hogy itt a sor vége. Nem tudom, hogy Merci, te hogy vagy vele, de hogyha ilyen sor áll itt az utcán, és az összes többi helyen így tengnek-lengnek az emberek, akkor szerintem ez magáért beszél. Igen, és ez a mi igazunkat bizonyítja, hogy igenis nekünk sikerül kinézni a jó helyeket. Igen, úgyhogy ezt most ki fogjuk várni, bármi legyen is. Közben itt jön az emberünk, és hívja folyamatosan be az embereket, van kívül is szabad asztal, belül is szabad asztal valószínűleg, meg folyamatosan cserélődnek az emberek. Reméljük, hogy tényleg hamar le fog menni a sor. Nagyon hamar lement a sor, ezt írták is amúgy a neten. Fönt az emeleten kaptunk egy asztalt, és körülbelül 10-12 percet álltunk sorba, itt van a nyitott konyha mellettünk közben, és akkor most haladunk felfele. Nézzétek, csak itt is van az első emeleten bár, és már hozzák is az előételeket nekünk, mártogatóst és kenyeret. Hi! Kaptunk az asztalra csípőset, bagettet, így vártak minket, megrendeltük a májat. Én megkóstolom a dürümöt, de a tálba, nem azzal a tésztával, hanem valami szósszal. Meghozták az asztalra ugye a darált paprikát, a savanyú csípős paprikát, még több csípős paprikát, hagymát és paradicsom. Extrán néz ki, biztos, hogy jól fog menni a sült
borjumájhoz. Engem nem hagy nyugodni ez a darált paprika. Mindjárt megkóstoljuk, csak közben megjött a kaja. Ekmek? Okay. We ordered ekmek, cigar and okay. And doner. Thank you. Thank you. Magyarisztánból jöttünk, csak megkérdezték. Szóval az a lényeg, hogy engem nagyon izgat a darált paprika. Kóstoljuk meg. Valamiért az az érzésem, hogy csípni fog, mint az állat. Nem túl lakodó, de csíp. Úgy képzeljétek el, hogy ez olyan, mint otthon az erős pista, csak egy picit több a leve, de konkrétan ugyanaz. Na, engem nem hagyott nyugodni amúgy az ekmek. Hoztak egy ekmeket, ez egy ilyen házi buciba van benne, húsika, sült krumpli, petrezselymes paprikás hagyma, paradicsom és paradicsom szósz. Van hozzá paradicsom szósz, ez nagy szó. Én pedig ugye egy dönert kértem, ehhez is van húsi, sült krumpli, ez a tortilla tészta, paradicsom, saláta és rizs. Megjött a borjumáj, a sült borjumáj. Vékony szeletekre van vágva, az a lényege, és azért terjedt el itt a régióban, mert olcsó, nagyon finom és egyszerű elkészíteni. Nagyon jó illata van, megsóztam. Friss. Ide érzem. Nagyon finom. Nagyon jó. Nem, omlós, nagyon finom, picit roppanós a külseje neki. Nagyon finom, szétolvad a szádba, nem gumis, meg semmi ilyesmi, ez biztos, hogy friss. Mercivel azon röhögünk, hogy minden 2 percben hoznak még egy plusz valamit ide az asztalra. Én amúgy a kajámhoz nem kértem most rizs, de valahogy ide került, és akkor szóltunk, hogy ez mi ez a rizs, utána hoztak még egy rizs. Szerintem nem értették, hogy mit mondunk, úgyhogy, de nem fogjuk kifizetni. Eddig az itt tartózkodásunk során árértékarányban itt tesszük a legjobbat. Nagyon finom ez a hús, kaptunk hozzá szószt is, amit kerestünk eddig. Én nem szeretem a májat, de ez szerintem jól van elkészítve, tehát nem érzem az utóízét, nekem ez ízlik. Eddig mindig olyan sokat fizettünk, de tényleg itt azt mondom, hogy ezek már török árak. Szerinted? Szerintem nagyon jó áron vannak itt a dolgok, tehát ilyen, ez például 300, ez a tál, akkor ez a mása volt drága, semmi. Teljesen normál árak vannak. Mi ez itt? Kis trónörökösöknek egyenruha. A szultán és a szultánné. Micsoda élet van még ilyenkor is az utcán. Mindenki megy, milyen a kis aranyos kiskutya. Meg csipegetnek a kis csibék. Érdekes ízű fagyit árulnak itt a sarkon. Eljöttünk ide a második Bayezid kórházhoz, ami ma már múzeum. Képzeljétek el, hogy itt már 500 évvel ezelőtt zenével, illatokkal, vízcsobogással próbálták gyógyítani az embereket. Ugye azok az alternatív gyógymódok, amiket ma is használunk, azokkal itt voltak az első kísérletek a 15. századtól, amikor az elmebetegeket próbálták ilyen módon gyógyítani ebben az intézményben. Itt vagyunk a városnak a külső részén, de ahogy itt állunk kívül, az épületen kívül, valahogy árad a nyugalom. Én valahogy hiszek ezekben a dolgokban, hogy a zene meg a természet erejével tényleg lehet gyógyítani. Lehet, hogy nem ilyen nagyon kemény betegségeket, de valamilyen betegséget lehet.
Amúgy ez a kórház a korát megelőzte, és a világon egyedülálló volt, és 2004-ben elnyerte a világ legjobb múzeuma címet Európában. Egy újabb ikonikus helyszínre érkeztünk meg, méghozzá a második Rákóczi Ferenc Múzeum és Emlékházhoz, hiszen ebben a házban élt második Rákóczi Ferenc. Egy gyönyörű szép kilátással büszkélkedhetett ez a ház, a Márvány-tengerre nézett, és hogy miért is kapta ezt a házat az Oszmán Birodalomtól? Hát azért, mert az ellenségük közös volt az Oszmán Birodalommal, méghozzá a Habsburgok ellen harcoltak. 1717-től került ide, és 15 éven keresztül töltötte itt számüzetésben az éveit. Rákóczi Ferenc egyébként a nemzeti szabadságharc szimbóluma volt, és erdélyi fejedelem. Számüzetésének éveiben levelezett, írt és megőrizte a magyar tudatot. Itt is halt meg 1735-ben, majd Budapestre vitték a hamvait. Mikes Kelemen pedig egy író volt, Rákóczinak a hűtársa, és idéznék a leveléből, hiszen sok mindenben igaza van. Ugye ő nem sértegette a törököket, csak azt mondta rájuk, hogy ők mások, és ezt mi is így az utunk során észrevettük, hogy Isztambulban azért nagyon-nagyon kemények, a vidéken nagyon kedvesek voltak velünk, a vásárban, az étteremben, szóval ezeket a dolgokat mi is megtapasztaltuk, amiket valószínűleg ők is, és az volt az ő levelében, hogy a török emberek sokban különböznek tőlünk, de jó indulatúak, és engedik, hogy a magunk módján éljünk. Nem kérdezik, miért vagyunk itt, és ez nekünk nagy békességet jelent. Szóval szerintem ezzel a mondattal ő elmondott mindent, tényleg, amit mi is tapasztaltunk. Azért én örülök, hogy eljöttünk így vidékre is, mert így megtapasztalhattuk tényleg azt, hogy mi a különbség a nagyváros és a vidék között. Ugye ezt sejtettük, hogy ha eljövünk Isztambulba, akkor ott nem fogjuk az igazi Törökországot tapasztalni. Ugye ezt többször elmondtuk nektek, hogy nyilván lefogyjuk a kötelező köröket, amiket meg kell nézni, stb. De nem vagyunk egy nagyváros rajongók, és én örülök, hogy eljöttünk. Igaz, hogy most már itt is beesteledett, de örülök, hogy ide is eljutottunk, hogy egy csepp magyarságot is tudtunk nektek mutatni, illetve mi is meg tudtuk nézni, illetve megtapasztalhattuk azt a kedvességet, amiről Mikes Kelemen is írt, hogy nyilván mások, de jó indulatok, és ez főleg ezekben a kisebb városokban, illetve a vidéken lehet megtapasztalni szerintem. Azért így az utakon közlekedve, hogyha egy picit így kiszakadunk a turista övezetből, akkor azért érdekes dolgokat lehet látni, hogy mennyire más kultúra ez, hogy láthattátok, hogy a tehenet is hogy szállították, meg hogy a piac után milyen hatalmas nagy szemét van, és csak merjük remélni, ahogy ezt Isztambulban is elmondtuk, hogy ezt össze is fogják takarítani. De sajnos, ahogy így láttuk az út szélén, ahogy jöttünk a főúton, ez nem mindig sikerül, de hát minden nem lehet tökéletes. Itt vagyunk a Balkán környékén, a Balkánon, és itt azért másképp állnak oda emberek a dolgokhoz. Természetesen nem vagyunk meglepve, mert már sok érdekességet láttunk, és ezt is csak nektek szerettük volna megmutatni. Keressük a Rákóczi bácsinak a szobrát. Valahol itt van ezen a nagy park területén belül egy nagy szobor, és jelenleg itt van valami búcsú, vagy én nem tudom mi, de hatalmas nagy itt a Márvány-tenger partján ez a park, szóval, hogyha ti időbe érkeznétek ide meg, akkor itt nyugodtan fogtok tudni sétálni is. Ez csak nem budapesti látkép. Hiába.
Ez a világ legszebb parlamentje, az biztos. Megtaláltuk a szobrot. Hát ide is eljutottunk. Magyarisztánból a Rákóczi szoborhoz. És nem csak az egyetlen ilyen emlékhely, hanem mindjárt meg fogjuk nézni még a képeket, ami a kamera mögött van, de előbb járjuk körbe ezt a szobrot. Amúgy szerintem szépen rendben van tartva, szóval... Igen, nagyon szépen rendben van. Pont azt akartam mondani, hogy milyen szép a park, nincs összefirkálva a szobor. Szerintem azért a törökök is valamilyen szinten ezt tiszteletben tartják. Tisztelik azért, hogy ugye ugyanúgy velük harcoltak. Magyar kültűrű, látod? Ez a török-magyar barátságnak a képei vannak ide kitéve. Szóval itt van Gülbaba türbéje, aztán itt van a mostani Magyarország, Rákóczinek a gyerekkori képe van itt kitéve, aztán ez nem tudom, hogy mi, Attila, aztán pécsi képek vannak itt kitéve, Szigetvár. Reméljük, hogy hitelesen tudtuk bemutatni Törökországot nektek, már amennyi időnk volt, ugye, de rájöttünk, hogy mivel elmentünk, autót béreltünk, elmentünk vidékre, hogy ide még vissza szeretnénk mindenképpen jönni, na nem Isztambulba, oda nem, annak is megvolt a maga szépsége, hiszen gyönyörű épületekkel van tele történelemmel, de a nagyvárosok még mindig nem a mi világunk. Menjünk vissza Isztambulba, és vezessünk végig a városon a hotelig. Köszönjük a figyelmet, a következő videóban találkozunk, amikor összegezzük az egész utunkat, és elmeséljük a legrosszabb élményeinket, illetve azt, hogy hogyan akartak átverni. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok!